Valami hangot kérnék, jó? Megnézem. Nem veszük még, hanem még mindig hangot csinálunk. Citromos szelet. Hát az nagyon kevés. Egy kicsit hosszabban, jó hosszú címe van ennek. Citromos szelet a régi időből. Régen egyszerű süteményeket sütöttek zsírral, meg vajjal. Jó. A Somogy Szobi Vilma házában látogatott el az ízőrzők stábja, hogy a helyi hagyományos ételekről és süteményekről készítsen műsort. Már több mint 10 éve járják az ország eldugott településeit, különleges magyar ízeket kutatva. Az ízőrzők sorozat 2007-ben indult, ez a Duna Televízió kézműves műsoraként említette az egyik kedves nézőnk, és azóta én ezt nagyon szerettem hangoztatni, mert nagyon tetszik. Így megy is a mi műsorunk stílusához, mert a hagyományokkal foglalkozunk. Úgy kerültünk ide Somogy Szobra, hogy a helyi újságban olvastam egy cikket a Vilmaházról, és nagyon jókat olvastam róla, aztán megnéztem az interneten, és egy kicsit utána olvastam, és akkor láttam, hogy ide érdemes eljönni, mert sok szépség és hagyomány van itt, ami esetleg a mi nézőinket is érdekelni. Kiválasztottuk a recepteket, kiválasztottuk a vonzerőket, és akkor így áll össze 30 percben ez a műsor. Tehát, hogy kitöltem itt a... esetleg valami olyan történetet, amit tudsz róla mondani, vagy hogy a faluba kikészítette ezt, milyen hagyománya van ennek a faluba. A műsort ketten készítik. Ildikó a szerkesztő, férje, Mócár István pedig a kamerát kezeli rendező operatőrként. Az évek során sok különleges élményt szereztek, nem csak maguknak, de a nézőknek is. Somogy megyében történt, hogy egyszer csak bejött egy ló a forgatáson be a tájházba, és bedugta az orrát, és azt hittük, hogy szét fog minket csapni. A somogyszobi asszonyok 6 ételt készítettek a forgatásra. Ezeket már előző héten begyakorolták egy próbasütés során. Irénke néni most éppen citromos szeletet készít. Ezen kívül sütöttek még káposztás laskát, húsos parasztálat, ludaskását, mákos patkót és húsos töltött káposztát. Ezeket a recepteket már ükanyáink is elkészítették. Mennyire régre mennek vissza? Hát ez a káposztás laska, én amíg visszaemlékszem, a férjemnek a nagymamája, dédi is sütötte már. Sok generáció. Akkor. Így van, és akkor ugye utána anyósom után jött enni, és így maradt akkor. Két napos volt a forgatás. A kész műsort októberben láthatják majd a nézők a Duna TV csatornáján.